Itt vagyunk a rally pályán, gyerekek. Sziasztok! Halóztok! Nagyon komoly a pálya. Vagyok Mindjárt jön. Gyerjetek. Szurkoljatok be a videóba, így el. Mely számomra megér minden kincset. Eléget csak, hogy érez, mit gondolok én. Úgy félek én, hogy nem leszel enyém. Mert te csak integettél végig és beszéled. Jobban körösödök egy régi ajándék. Srácok, megörökítem ezt a pillanatot. Itt vagyunk Felső-Nyárádon, a testvéreimmel. És srácok, azt akarom nektek mondani, hogy nagyon jó idekint, te vagyok rúgva. Hány óra van, mondani, légy szíves? Hajnal egy mindjárt, srácok, szóval ez azt jelenti, hogy lehet, hogy ebből egy YouTube videó lesz, ezt nem fogom szerintem berakni a YouTube videóba, hiszen elég című ez az állapot, amiben most vagyok.